ismét megérkeztünk Brokkanderburgba. Elhagytuk a betondzsungelt. Egy röpke 3 órája indultunk el, voltak kisebb intermezzók ismét, de erre majd később beszélek, mert most még nem tudok, úgyhogy elkezdjük a túrát. Ismét, tartsatok velünk! Ez egyszerűbb, ha kocsival jössz ilyen helyekre. Leparkolsz az meg, és akkor az elmúlt 4 óra szopást így megúszod. Hogy egyáltalán elindulsz a kezdőpontról. Vigasztalni az, hogy elvileg ez a legmeredekebb szakasz. Meddig? Hát így darabig. Megnézem mindjárt, hogy mi hol vagyunk ahhoz képest, ahol vagyunk. Hogy lennünk kéne. Az zölden megyünk végig. Nem mutogasd ezt a retket, mert nem reklámozzuk. Egy rakás szerencsétlenség ez az alkalmazás. Igen. Most vissza fogom majd fordulni. Na, hát ez nagyon jó lesz, hogyha visszafordulunk. Mármint, hogy egy nagy Ezt menjünk haza sírni. hajtűkany. Akkor már van rutin. Na hát ezt egy kicsit megszedték, ezt a fát. Hát nem tudom, hogy ezt hogy mutassam. Hát az autóba majd kimerevítjük. Jó, hát ez egy kurva egy fenyőfa, ez egy legaljazott, tehát azért nem egy nagy trúváj van. Itt nyomvonat között. Én attól kezdtem egy kicsit tartani, hogy ez a 15 km-es túra lesz így. Itt halunk meg mind. Sex action. Itt kiskorúak is vannak. Boszorkány útvonalat találtunk ismét. Furcsa rózsaszín nyilak. Nyilak. Vezetnek a semmibe. Oda föl. Menjünk fel? Fú, hát erre rá kell készüljek lélekben. Én nem tudom, hogy ez így a mi túraútvonunkra vezet, de ki tudja, hogy milyen fantasztikum van ott. A kíváncsiságomat felkarcolták, az a baj. De nekem az a kedvencem, mert ott oda-vissza nyilván. Azon Hol? a fán. Ha ide jössz, meglátod. Hát ott kell izélni, dencelni. Tencelni? Diszkó, dance. Nem tudom, most mi van? Megint eljövök. Megmutatod a lamentáló fejemet? Szerintem hagyjuk a gecibe. Akkor menjünk át. Én még előttünk hallom. Hát jól van, akkor. Így itt van egy kanyar. Na, akkor vagyunk bajban. Figyelj, számítottunk egy visszafordítóra ezelőtt. 500 méterre. Lehet most értünk ide. De az meg erre megy vissza. És csak húsom. Mi az a fú? Én még egy est is látok mögötte. És az mi? Fuss! Nincs jelentése? Nem tudom, hogy van-e még betű mögötte. De ennek 3-nak így egybe. Na ugye arra megy tovább? Ha 2 S, akkor gyalog azt jelenti. Talán cufusz. Hát magyarul azt írják, gondolom én, hogy itt nem menjenek le biciklivel, mert ilyen kis kanyargós. Arra megyünk tovább, azt hiszem. Akkor miért lamentálunk ezen a szaron már fél órája? Azt hittem, hogy most azon gondolkozunk, hogy akkor nekünk a rózsaszínen kéne menni. Az a bátoraknak való popszi. Na, de ez már olyan túraszerűnek látszik. Most kéne tempózni, geci, ha lenne egy szusz. Meg ha tudnánk, merre kéne menni. Ó, nem már. Elkezdem vizéig, menjünk ki valami versenypályára, azt menjünk körbe-körbe, mit szólsz hozzá? Jó. Betonon. Menjünk tóra. És akkor azt vesszük fel, hogy túrázunk. A tóparton. Majd fel egy visszafelnyő. Na. Akkor szerintem ez egy útkereszteződés. Útelágazódáshoz érkeztünk? Hát, mind 3 felé is mehetünk. Ez egy nagyon-nagyon rossz történet kezdete. Ugye? Hát, Mountain bike-ról jöttünk, telefon szerint arra kell menni. és onnan jön, a fiúk is még csak eddig jöttek. Mert csicskák. Nem, azért, mert nem jöhet neki tovább. Jó nevet, szabálykövető gyerekek. Igen, amúgy.
hogy azok voltak, köszöntek messziről. Így van, nem is egyszer. Szerintem hányszor találkoztunk velük? Kétszer, Hát, háromszor? ezt így kell. Kétszer köszöntek. Random fejünk van. És szerintem más túrázóban erre nem találkoztunk. Kevés az energia. Úgynak az 1.8-at megtettük. Mi van? Akkor mégiscsak a 20 Jó kilométerest hallottad. visszük? Nem, ilyen lassúak vagyunk. Havastály. A távolba. Nem tudom, mi látszik a kamerán, de Vagy itt csak rá. Ott a messze távolban. Meg egy picit ott is. na de akkor elmesélem, hogy mi történt. Na, mesélj. Az abban 3 órában, míg elérkeztünk a kezdőponthoz, kivételesen sikerült ide felkelnünk, és kivételesen sikerült időben elkészülnünk, és kivételesen sikerült időben elindulnunk. És nem mentünk vissza? Úgyhogy jár a taps. Taps. És nem mentünk vissza. És minden fasz volt. És felszálltunk a vonatra. És leültünk, és jó volt. Bár a állomásra tartó út már annyira nem volt jó, mert gondos válogatás során sikerült azt az oknimat felvenni, amiben már semmit nem tart a gumó szárába. És így nem mentem 100 méter, de már éreztem, hogy ez nekem a kezdőpontig fel fogja törni a bokámat a cipő ebben az okniban, mert folyamatosan csúszott lefele. Úgyhogy a vonatút azzal telt, hogy megterveztük, hogy hol fogunk venni egy zoknit, nem aranyárba, amivel tudjuk teljesíteni a mai napot. Úgyhogy hát 3 boltot bejártunk, de végül sikerült venni valamit, ami nem jó, de legalább olcsó. Ennek? This is it. És sima, hosszú, fekete zokni. Mi a baj? Annyira nem izgalmas, hogy rázunk majd, táncoljak vele? Be voltunk zoomolva. Eddig be volt ez zoomolva? Hát ez nagyon jó. Úgyhogy ezzel elment egy röpke óra. Aztán ez alatt megéheztünk, úgyhogy már akkor meg 10 óra isztunk. Közben betámadtak a bogarat. Meg átvettem az oknit. És utána... Mivel? Csesztük még az időt? Mással már nagyon nem. Jó, ennyi volt, igen. Úgyhogy utána megindultunk. Hát igen, át kell a betondzsungelen vágni magunkat, mert ez a város szélén van. Hát egy ilyen természetvédelmi övezet ez amúgy, naturparknak is nevezhetnénk. Van itt minden, majd meg fogjátok látni. Alkeltetőtől kezdve, állatmenhelyen át, minden is. Most Jó, ugye, vagy? szabadtéri gyúróplac. Az is. Pláne. Nem hinném, hogy az ülésen kívül nagy effortot fogunk rajta végezni, de meglátjuk. Na, tüzelőt vihetünk haza. Ezen a táska, látod, megpakolhatnánk. Félúton vagyunk már? Félúton? Hát a félút felének a felénél. Így szerintem már lehet. Nyugi, cica. Tehát a normális emberek tempójában is majd 3 órás a túra. Mi van? Hát 2 óra 40 perc, hogy volt a várható szintidő. Ezért mondtam, hogy mi azt így 3,5-4 óra alatt teljesítjük, akkor királyok vagyunk. Most mióta jövünk? Na, azt 40 perc jövünk kb. Hát még 1 óra sincs. Déli harangszón már fönn voltunk. Akkor 1 órája jövünk. 3-4 van. Na, 1 órája jövünk, és majdnem megtettük az 1/6-át. Hát nem tudom. Jó, de ez volt az emelkedős rész. Innen már ilyen lesz, vagy kislejtős. Úgyhogy itt azért jobb tempót tudunk diktálni. Hogy miből azt nem tudom, mert erről már nincs hozzá, de majd gyűjtünk. Hoztunk snacket. Ismét állandó Pad jelleggel. nincsen, hogy leüljünk enni. Pad, de lesz majd nyugi. Legrosszabb esetben a gyurópad. Tehát nem kell mindig pad, az egész természet egy pad. Itt annyi kivágott fa. Haltenyészet is lesz. Azt mondtam. Nem figyelsz, látod?
Nem hallottam. Olyan vagy, mint a nézőink. Jaj, tisztelt a kivételnek. Már ha van. Egyáltalán, Szuzanne. Na jó van, ezt elmondtam a lényeget. Azt gondolom. Igaz, Susi? Igaz. Szarrá lihegve. De ez ilyen, hát látják, hogy nincs gondink. Nehogy azt hidd. De tisztességesen dolgozunk rajta. Most ha értenék bármit is a kövekhez, akkor megmondanám, hogy ez most egy valami, de fogalmam sincs, hogy ez milyen kő. De élesnek tűnik, lehetne vele vágni. Ez ugye? Még ott vagy? Meg mondom, ha úgy van, megállunk, leülünk a földre. Citromfüves tea megtette hatását. Na, feldobott? Ja, becsillesztél? Hát na, a természet drogjai, citromfű, tudjuk ajánlani. Nem, a kutyás is erre jött. Ha neki kutyával jó, nekem is jó kutya nélkül. Így gondolom. Az meg ott nagyon, nagyon kis szűk, meredek, nem tetszik. Azt az Pabicsos. idősek mégis hogy betolták. Jó, hát oké, mennek itt 70 éves emberek olyan tempót érzem, amit én nem mentem 10 évesen. Ez erre már leszokta, hogy másokhoz hasonlítgassam magad. Vigyázz. Paradicsomkaró. Lenne egy pad, mondjuk így itt leülnék. Ők lehet, hogy nem pont itt, mert itt ha esik az eső, akkor itt nyakunkba zúdul. De jó kis árnyék, hüssi van. Piknikplac. Piknikplac. De ez is ritka amúgy, hogy sétálunk, fotunk néha, és sehol egy pad. Nekem az áldogálás már rosszabb, mint a menés. Mert már jobban esik menni, mint állni egy helybe. Ülésnél a legjobban, vagy hát... És nem fogy el a fel. Ránézek már. Mondjál már valami megnyugtatót. Megnyugtatót? Nem esik az eső. Nem. Nem találkoztunk medvével. Ha találkoznánk, sem mi találkoznánk, hanem a kutyás csávó, úgyhogy a kutyára pattanna, a tehén is, gyilkos tejnek. Úgyhogy közel vagyunk már a feléhez. Mennyire? Hát úgy ennyire. Országomat egy padér. Azt akartam, hogy a tetejére remélem tettek egy. Nem is túrahátizsákot kéne neked venni, hanem még 2 ilyen horgászszéket. Aztán azt hoznád a hátadon. Mit szólsz hozzá? Tudod, mi a baj, hogyha van is pad, akkor úgy képzelem, hogy sorbálás van előtte. Hát nem hiszem, Popszi. 30 ember. 2 emberrel találkoztunk. Nekem az is jó, csak nem a szakadék szélén lenne. Nekem a szakadék szélén is megfelel. Hát azért, mert sorbálnak a padhoz. Azért nem találkozunk emberre. És arra, hogy mászunk fel? Én meg tudom neked mondani, sehogy. Van létre vagy valami? De nézd már meg innen. Ez a... Kicsit be van baszva. Hát már nem volt statikus. Hát oké, csak... Az építéskor jelen. Hát vagy a Greenpeace-esek megrongálták. Nincs pad. Ez nem egy üldögélés túra, az kiderült. Nem bazzeg. Eltelt 2 óra, és egyszer nem ültünk le. 6 kilométer. Jó, az elég ciki most így. Úristen, 2 órát álltunk. Kifejezetten látványos, de némi kihívás jelentő alpesi túraúton. Na, mehetünk is. Ez a jó oldalát, megint mehettünk volna fölfelé. Várom a jó oldalát. Ez mivel veszélyesebb, mint az eddigi összes többi szakadék?
Hát, honnan tudjam.